is shining and the grass is green. Under the 3 feet of snow, I mean. This is a day when it's hard to wear a frown. All the happy people stop to say hello. Though the temperature's low, it's a perfect Sunday morning in my quiet little mountain town. Szép jó reggelt, Stan! Anyu, kérek szépen 8 dolcsit mozira. De kicsi! Léci, megnézzünk egy szuper jó filmet, egy kanadai művészfilmet. Hát jó, tessék, de légy otthon vacsorára! Kösz, mama! Oh, what a picture-perfect child, just like Jesus, he's tender and mild. He'd wear a smile while he wore a thorny crown. What an angel with a heart so sweet and sure, and a mind so open and pure. Thank God we live in this quiet redneck mountain town. Haver, lépre már, öcsém! Húzd be a kerék! Ügyük, eljössz velem a Terence és Philip filmre? Mit képzelsz? Hova mész, fiam? Teljesd el, és mi lesz a misével? Hát menj csak, ha neked a mozi fontosabb, de ha a végén pokorra jutsz, te számolsz el a sátánnal, nem én! You can see your breath hanging in the air. You see homeless people, but you just don't care. It's a sea of smiles in which we'd be glad to drown. It's Sunday morning in our quiet little white bread redneck mountain town. Felkészülni, és repül a baba! Menjen, fia, baba! Repül a baba! Ike, megint betörtél egy ablakot! Csúnya baba vagy! Csúnya baba! Ciao, megnézzük a Terence és Philip filmet. De bakár, haver! Kyle, hova indulsz, fiam? Karizni indultunk. Akkor vidd el a kisöcsédet is. De anya, nem is az öcsém, örökbe fogadtad. Ne felesejt, te többszli! Jól van, na, bocsika. Look at those frail and fragile boys, it really gets me down. The world is such a rotten place, and city life's a complete disgrace. That's why I moved to this redneck mashugana quiet mountain town. Ike, csúnya baba! A nihilnasi ropogós élvezetet nyújt az üres órákban. Butler, csöngetek, nem hallod? Megyek, kicsim. Mozog, nem látom a tévét. 6 hete már, hogy egy vaddisznó csorda végzett Saddam Husseinnel. Ám örülünk, hogy megszabadultunk tőle. Drágám, megjöttek a kis barátai. Hogy meg mit akartok tőlem? Az más. Király, öcsikém, igen, igen! Off to the movies we shall go, where we learn everything that we know. 'Cause the movies teach us what our parents don't have time to say. And this movie's gonna make our lives complete. 'Cause Terrence and Philip are sweet. Thank God we live in the quiet little redneck podunk white trash USA. Csókolom, kérek szépen, ügytözött a Seggtüzelők című filmre.